Nossa, assim você mata. Ai, várjál, egy percre veszek. Robi, tudja, mikor, Robi? Hát azért mi jobban vagyunk. Robi, mikor szereti a gyerekét és úgy neveli? Tudod, mikor lakott a fiával, Robi? A felával, mikor mi összekerültünk, és annyi még hazaköltöztek a gázra. Már a jó Isten adjon meg. Akkor azt is ugyanúgy, hogy megnézzük. Van? Mi összekerültünk, Gyere ide. hazamentünk a gázra, addig semmi, Három, lyuk mörbe, kánom, három, csük, mám. Úgy, döggentettek. Jó, menjünk föl. Mondjuk, Vika, mamát, menjünk. Vikaját, menjünk föl a gartonba. Vigyázz. Jár, uram, a Vedd onnan. Ide tedd egyet. Eljöttünk ide a gartonba. Jaj. Volt a gartonban, nagyon kicsit. Hozzám mentem emberhez. Hogy hívták ember? Valami Kálmán. Rendes, törvényesen, házasságkötőben hozzá kellett mennem, gyönyörű. Annyi még meg akartak ölni. És még most is ölni. Nem? Figyelj, hozzá mentem emberhez.